Vörös Sándor hazatérés. Anyám szemében kapzsi féltés, apám szemében görbe vád. Hogy megjöttem, fölhozta mégis a legvénebb üvegborát. Kutyánk bőrbeteg is öreg már, csupa csont, nézni síralom. Nem sokára, tudom, elássák a lucernás domboldalon. Vacsorázunk. Pár szó, és csönd lesz. És az a csönd úgy kiabál, mintha az étel sótlan volna, mikor púpozva van a tál. Rám néz anyám, rám néz apám is. Nem az van már itt, aki volt. És fönn az égen, úgy, mint régen, rostokol a nagy bajuk szuhold. Annyit játszottunk a kutyánkkal együtt, mind valimposztorok. Most, hogyha fejét megsimítom, végig vonaglik és morog. Miért nem tudunk már örülni, ha étel és bor oly remek? Miért vagyunk mi mind a földön olyan örök idegenek? Miért nem tudok sírni, bőgni, hogy megvénül anyám, apám, anélkül, hogy megsimogatnám az arcukat, mint hajdanán? Három holt idegent takar majd a borostyános kriptabolt. És fönn az égen, úgy, mint régen, rostokol a nagy bajuszú hold.